Nekem plázma tévém van, internet van a tévémben. Nekem plázma tévém van, internet van a tévémben. Milyen idegháza, több 100 000 kilométerre vagyok Magyarországtól, miről beszélsz? Ha kinyitod a kurva szemedet, és megnyitod a térképet, akkor nem nyúljak Lisszabon, a szemben van te kutya. Hát nézd már meg a térképet. Nem értem és nem értem. Én oda mentem egy csajhoz, mondom, szia, eljössz velem meginni egy italt. Elkezdi, menj el innen, de hívom a rendőrséget. De miért? Szakítottam egy csajjal, a budi tele lett szarral. Akad anyád, akad az akad anyád. Instagram, Facebook, Twitter,